A Szent László Király Lovas Egyesület 2001-ben alakult meg, és közhasznú szervezetként működik azzal a céllal, hogy egészségmegőrzés, betegségmegelőzés, gyógyító egészségügyi, rehabilitációs tevékenységet folytasson, valamint a hobbi lovagláson keresztül ismertesse és kedveltesse meg a lovaglást. A korábbi évekhez hasonlóan az idén is megrendezte a hagyományos családi napot. A közel 4 hektáros majorság távol van a város zajától, hegyekkel körbeölelve. A természet szépségéhez társul a majorság barátságos állatainak szelídsége. A gazdaságban kecske, házi szárnyas és disznók nevelkednek, alig várják az ide látogató vendégek tápláló kényeztetését. A majorság területén egy lovarda is működik, ahol lovaglási lehetőség biztosított. 2001-ben alapítottuk ezt az egyesületet több barátainkkal együttműködésben itt az Irmák Kft-vel, és a célunk alapvetően az volt, hogy egy természetközeli, barátságos lovardát hozunk létre, ahol a gyerekek megtanulnak lovagolni, és megszeretik az állatokat, megszeretik a természetet. Honnan jött az ötlet? Én már elkezdtem lovagolni, a gyerek nem én már nem egy lóra ülni, de a gyerekek 2000-ben, mi fenn voltunk Felsőgödön, és utána láttuk ezt a területet, ez egy valaha lovarda volt, de egy tűzkár alapján megsérült, ezt hoztuk helyre rendben az Irmák HKHT-val, és elkezdtünk egy lovasoktatást, ami részint a gyerekek oktatása, részint pedig a terápiás lovasoktatás volt, hiszen tudjuk, hogy sok sérült embernek ez az egyetlen kapcsolata tulajdonképpen a világgal. Hogyan jött a kapcsolat az Irmákkal? Hát ez tulajdonképpen egy személyes szál volt, ugye ők elkezdték átvenni az otthonnak a működtetését, és mi meg úgy gondoltuk, hogy ez a terület, ami lovarda volt, ezt pedig szeretnénk használni részint az Irmák, tehát az otthoni munkatársaknak, otthonlakóknak a lovagoltatására, részint pedig hát a fiatalok, és most már nem csak fiatalok, idősebb generáció lovagoltatására is. És akkor elkezdtük a fejlesztést, pályaépítést, hát nagyon sok minden kell egy lovardához, a kúttól kezdve a napelemig, és hát ezt csináljuk azóta is 2001 óta közösen. Non-profit Kft. Miből tudja mégis fenntartani magát? Igen, hát tulajdonképpen egy ilyen, ugye az Irmák Kft-nek ugye alapvetően a működése ugye az otthon fenntartása, az Egyesület meg tulajdonképpen abból működik, ami támogatásokból kapunk támogatásokat, 1% támogatást is kapunk, van valamennyi bevétel a lovagoltatásból is, és hát ebből próbáljuk, és nagyon sok munkatársunk dolgozik társadalmi munkában, tehát mi is szépítjük a lovarda környékét, és hát együtt dolgozunk. Sérült oktatással is foglalkoznak. Túl tudtak-e már lépni mondjuk Csovánka, Pomácz határán? Természetesen ugye jó helyen vagyunk tulajdonképpen, tehát közlekedésileg, tehát ide könnyű kijönni, tehát nagyon sokan járnak azért a fővárosból is, meg a környékről is, tehát nem csak Csobánkáról, hanem távolabbról is, Pilisszentkeresztről. A sérülteknek nagyon jó lenne, hogyha lenne egyébként egy olyan állami támogatás, ahol azért támogatást is kapnának, mert hát nem mindenki tudja azért megfizetni még az önköltségi árat sem. Szakmailag mennyiben kellett változtatni mondjuk a működésén, hogy bevállalták a sérült oktatást? Hát azért nem kellett igazán változtatni, mert így is kezdtünk rögtön, tehát a kezdés részén is ugye a két fő alapprofil volt a fiatalok, gyerekek lovastanítása, illetve a sérülteknek a terápiás lovagoltatása, erre vannak képzett szakembereink is, akik ezt csinálják, tehát mi ezt azóta is csináljuk. Egy fizikai feltételt szeretnénk majd meg elkészíteni, egy fedeles lovarda, nagyon jó lenne, hogy az időjárástól jobban függetlenek legyünk. Ez azt jelenteni, hogy télen is kellene egy... Hát meg esőbe. Igen, tehát hogy függetlenebbek legyünk. Ez azért sokat jelentene, hát nagyon reméljük, hogy indulnak majd állami támogatások, és abban mi is tudnánk pályázni.
Hány négyzetméteres ez a terület, és mégis mit tudtak teremteni itt ezen? Hát ugye itt van egy viszonylag, most maga a Lovarda részéből ugye egy nagy pálya, ami ugye 60 méter 40 méter. Itt volt egy lehetőségünk, hogy volt egy Budapest Plázs nevezetű rendezvény még a fővárosban, ahol nem tudom, áthoztunk ide 200 köbméter homokot, amit gyakorlatilag elbontásra került, és akkor tudtuk ezt felhomokoztatni, de nagyon büszkék vagyunk a másik új Karám részünkre is, amit már teljesen mi építettünk, tehát 2 pályán dolgozunk, de hát ugye itt tereplovaglásra is az ügyesebbeknek már van lehetőség, hogy ki tudunk menni. Egyébként is Magyarországon szerencsére van lehetőség szabadon mászkálni az erdőkbe. Van egy istálló, amit folyamatosan fejlesztünk, önitatóval, fűtéssel, kéménnyel, tehát itt minden évben egy picit próbálunk előbbre lépni. Saját lóval rendelkeznek-e, vagy pedig itt teleltetik, itt tartják a lovakat? Alapvetően saját lovaink is vannak, meg vannak, akik itt tartják a lovakat, tehát körülbelül egy ilyen 10 saját ló, és a többi az itt is lovagol nálunk, de hát azt általában a lovakat felhasználjuk oktatásra is. Ez szükséges is, mert azért elég nagy a vendégforgalom, és akkor azért jó, hogyha az embernek egy különböző szortimentje van a lovakból, tehát itt is azért nem mindegy, egy kisebb gyerek szeret inkább pónin menni. Vannak gyorsabb, békésebb lovak, tehát ezek változók. Hát vannak versenyzőink is, akikre büszkék vagyunk, hogy eredményeket is érnek el, tehát ugratásba, vagy egyik fiunk ugye a vágtába is helyezést szerzett, tehát mondjuk, de alapvetően azért nem annyira a nem annyira a versenysport, hanem a Panyi Mátyás konkrétan volt, aki ilyen sikeres volt, de nem csak a versenysportért vagyunk, hanem alapvetően a gyerekoktatásért, általában a lovasoktatásért szeretnénk dolgozni, és ez úgy tűnik, hogy sikerül. Ha körbenézünk, látjuk, hogy nagy érdeklődés van. Az a fontos, hogyha így akarod berakni a szájába, akkor biztos, hogy meg fogja harapni az ujjad, ezért nagyon bátornak kell lenni, mert kinyújtott tenyérrel erősen bele kell nyomni a szájába. Így erősen bele kell nyomni, és akkor olyan nagyra nem tudja nyitni a száját, hogy megharapja a kezed. Ha csak nem nagyon pici gyerek vagy. Nyújts ki az ujjaid, és nyomd bele a szájába. Azaz. Nem csak ezt lehet megetetni, hanem majd lefele a többit is, meg amelyiken lovagoltatok, azoknak is félre lehet tenni, és azokat is meg lehet. Mikor kezdődött a lovakkal való kapcsolata? Már gyerekkoromban még Békásmegyeren laktunk egy lakótelepen, és ott az Ófalu részen voltak lovak, és 12-3 éves koromban. Ez nagy szerelem volt első látásra, de talán a katonaság ideje alatt fogalmazott meg bennem, hogy ezzel szeretnék foglalkozni, és el is mentem külföldre tanulni ezt az egész lovas történetet és a lovas kultúrát. Mit tud nyújtani az embernek a ló? Egy új világot, szó szerint, hogy az egyik szlogenünkben, az egyik reklámunkban is van. Ez egy új világ, egy teljesen más életforma, és egy olyan kötődést ad a ló, egy olyan életformát, ami azt gondolom, hogy teljesen mederben tartja a mai kor emberét, és ebben az urbanizált, GPS-ített világban ez egy kicsit visszakormányozza az embert a helyére. De mire tanít meg? Hát elsősorban alázatot, tiszteletet parancsol a méretével, abszolút rögtön. Amikor pedig szorosabb kapcsolatba kerül az ember a lóval, akkor csak egyenrangú partnerként tud fellépni a lóval szemben. Tehát semmiféle agresszivitást, erőszakoskodást, irányítást nem tűr. Hogyha a társas kapcsolatokat, a szociális kapcsolatokat nagyon fejleszti, ezt terápiás lovaglásnál is szoktuk kiemelni, hangsúlyozni, és járnak ide magatartás problémával küzdő gyerekek, tanulási nehézséggel, kommunikációval, akinek gondja van, nekik nagyon-nagyon sokat jelent, annak ellenére, hogy a ló az nem tud beszélni. Mikor szánt el magát, hogy oktatással is foglalkozik, tehát lovas oktatással? Ez talán az idő folyamán, hogy az ember elért már egy olyan szintre, hogy versenyzett eredményei voltak, óhatatlanul ebben a lovas társadalomban az idősebb generáció képzi az utódokat, én is így jártam. Pont ezen a helyen kezdtem 16-7 évesen, akkor még egy teljesen más üzemeltető volt, itt teljesen más generáció, és ő náluk voltam itt először, és itt kezdődött a versenyzői pályafutásom, itt kezdődött az igazi szakmai tudás megszerzése. Most a napjainkban
hogy közelednek az emberek ugye mindenféle lovassporthoz, meg érdeklődés nagyobb most már, mégis a gyermekek körében, vagy a felnőttek körében kezd népszerűbb lenni a lovasport? A gyerekek körében a legnépszerűbb, azon belül pedig a lányoknál ez egy nagyon nagy szerelem. Fiúk talán kicsit kevésbé, a vendégeink 80%-a a gyerekek közül is lányok. Felnőtt korban néhányan kezdik csak, a szülők szoktak leginkább kedvet kapni a gyerekük unszolására, hogy lovagoljunk együtt, anya, apa, ez mennyire jó, milyen jó lenne, hogyha együtt tudnánk terepre menni, együtt tudnánk lovagolni, és egy része a felnőtteknek így kezdett el lovagolni, egy másik részének pedig gyerekkori álma, de az anyagi lehetőségek vagy a körülményeik nem tették lehetővé, és most, hogy ezt megengedheti magának, ellátogatnak 40-50-60 éves emberek, hogy félve felhívnak telefonon, hogy nem öreg ő még ehhez, elkezdhetné, ő egész életében erre várt, és tártkarokkal várjuk őket. A sérültek terápiájában mikor jött a lóval való kapcsolat? Ez egy nagyon új ága a terápiáknak. Sokszor terápiák sorozata, hogy eljusson az ember a lovas terápiák, de 70-es években kezdődött ez a hipoterápia, a lóval való gyógyítás. Két nagy részre lehet bontani, az egyik a pedagógiai célzatú lovaglás, a másik fele pedig a fiziológiás, a mozgásszervi egyensúly problémákra való lovagoltatás, a lóval való kapcsolat, és ez a 70-es évektől kezdődött igazából, és Magyarországon inkább a 90-es évek elejétől hat. De nyilván az állatterápia, farmterápia, ez így működik a világban mindenhol. Nálunk egy picit talán lassabban indult be, de azt gondolom az elmúlt 3-4 évben igazán nagy keletje lett, és pszichológusok, nevelési tanácsadóban szakemberek, szociális területen mozgók egyre többet ajánlják a lovaglást, és egyre nagyobb sikerekről tudunk beszámolni. Az Irmák Kft. Dinamikusan fejlődő szervezet, amely a működési területén élő, elsősorban fogyatékos és időskorú, továbbá minden fokozottan hátrányos helyzetű társadalmi csoport részéről felmerülő szükségletet és igényt elsősorban differenciált szolgáltatási rendszerén keresztül elégít ki, folyamatokat dolgoz ki az általa kiszolgált célcsoportok rehabilitációs és önérvényesítési lehetőségeinek fejlesztésére, és mindezek magas színvonalú teljesítése érdekében széleskörű felméréseket végez, kutatja a fejlesztés lehetőségeit, programokat modellez. Mi mindennel foglalkozik az Irmák? Szociális szolgáltatás közte szellemi fogyatékosok ellátása, nappali ellátása, bentlakásos ellátása, támogatószolgálat, mely egyrészt szállítószolgáltatásból, másrészt személyi segítésből áll, illetve idősek otthona működtetésével. Itt a cégcsoporthoz tartozik egy elég szép portfólió, vagyonkezeléssel, szociális ügyben való tanácsadásokkal és ingatlan forgalmazással is foglalkozik. Lényegét tekintve, amikor ez a lovarda megalakult, akkor vették át a szüleim az Irmákot. Ez 2001-ben volt, és a Matolcsi Károllyal közösen indították el ezt a lovardát. Éppen akkor leégett, és építették újjá. És rögtön akkor, amikor ők elkezdték ezt az egészet, én is jöttem, és még nagyon fiatal voltam, de itt tanultam meg lovagolni. És ahogy itt most körbenéztünk a Károllyal, akkor úgy tűnt, mintha mi ketten lennénk azok, akik a kezdetek óta itt vagyunk. Úgyhogy egyáltalán nem merült fel az elzárkózás és bármi egyéb negatív fennhang, sőt, inkább mi voltunk azok, akik a kapcsolatot szorosabbra szerettük volna fűzni. Mi az, ami ebben a munkával önt megkapta, hogy ilyen fiatalon azért ez a munka nem kis felelősség? Hát egyrésztről ezt hozom otthonról, nagyon fiatal korom óta partnerként kezeltek a szüleim. Minden nyaramat itt töltöttem el, akár Csobánkán, akár Albert és Piliscsapán, bármelyik telephelyünkön. Nap mint nap mentem édesapámmal és dolgoztunk közösen. Úgyhogy nem volt egy nehéz feladat ebbe az egészbe beletanulni és átvenni. Nyilván a generációs különbségekkel meg kellett küzdeni, de azt gondolom, hogy az Irmák csapata egy nagyon jó csapat, így nem volt egy különösen halálosan nehéz feladat, amiben bele kellett vágnom. A sérült oktatás, tehát a sérült lovas oktatás, tud-e már felmutatni eredményeket? Miért ragaszkodnak, vagy ragaszkodnak ehhez? Konkrét eredményt, versenyeredményt, vagy bármilyen eredményt nem tudunk felmutatni. Van olyan hét, amikor 2-3-szor a terápiás lovas oktatás is folyik párhuzamosan az egészséges oktatással.
Ami nagyon fontos az írmáknak, az az integráció, tehát a szellemi fogyatékos, illetve az egészséges emberek közös helyre való összeengedése, ami nem egy jó kifejezés, minél közelebb kerüljön az egészséges és a fogyatékos egymáshoz, és erre egyfajta ilyen átadó szerepet találtunk a lóban és a lónak, hogy ezt a szerepet betölts, és minél több embert be tudjunk hozni az intézményünkbe, illetve a lovardánkba ahhoz, hogy közelebb kerüljenek egymáshoz. A lovas terápia nem annyira új keletű dolog, de ragaszkodtunk a lóhoz, és ezt az egészet szeretnénk a majorságunkkal, illetve az állatsimogatónkkal kibővíteni. Szeretnénk még egy pár állatot, hogyha készen állunk, nagyon az út elején vagyunk, fél éve közös ez az egész vállalkozás a Szent László és Lovas Egyesület és az írmák között. Szeretnénk ezt az állatsimogatót úgy kialakítani, hogy más állatokat is tudjunk terápiás célra hasznosítani. Legyen szó mondjuk az egzotikus alpakához, ami egy lámához hasonló, de annál jóval kisebb, de nagyon okos állat. Legyen szó törpemalacról, vagy bármi másról. A ló az alapvető, mivel adott egy csodaszép és fantasztikus lovarda, nagyszerű kollégákkal és nagyszerű irányokkal, ezt szeretnénk kicsit kibővíteni, olyannyira, hogy például Albertésen, ahol az írmák központja van, az én kutyám minden nap jön be velünk, és a stresszoldó és a feszültséglevezető szerepét ő tölti be. Mondta, hogy gyerekkora óta lovagol. Hogyan tudná megfogalmazni ezt a kapcsolatát a lóval? Mert gondolom, hogy azért ez is belejátszik, hogy a lóhoz ragaszkodik. Igen, hát imádom a lovakat. Nagyon fiatalon kezdtem, itt tanultam lovagolni, és aztán egy időben abban maradt, aztán jött egy úgymond szerelem, egy klasszikus szerelem, aki szintén közel hozott újra a lóhoz, és akkor gondoltam, hogy valahogy fel kéne vágni a lány előtt, hozzuk ki ide a lovardába, és aztán eltelt 3-4-5 év, és akkor újra kedvet kaptunk az egészhez, és hát nagyszerű a lovaglás, hiszen megtanít arra, hogy egy sokkal erősebb, sokkal nagyobb állatot hogyan irányítsunk, illetve hogyan működjünk vele együtt. Hiszen amikor egy lovas és egy ló együtt dolgozik, akkor tulajdonképpen a lovas az agy, és a ló adja hozzá az összes többit. Mennyire tud szoros lenni egy kapcsolat egy lóval? Mivel a ló elég okos állat, ezért nagyon könnyen kialakul az a fajta kapcsolat a lovasával, aminek köszönhetően a ló ért bármely mozdulatából a lovasának. Viszont a másik oldalon pedig ott van az, hogy például a Feri, a lovardavezetőnk mindig azt mondja, hogy ne legyen túl szoros a kapcsolat, mert az a lányoknál szokott lenni, hogy ne adj Isten beteg lesz, vagy megsérül a ló, akkor át kell ülni egy másikra, és akkor onnantól kezdve vele kell barátnak és szeretetnek lenni. De ez a kapcsolat, mivel a ló elég okos, ezért elég könnyen kialakul. Az Írmák Nonprofit Kft. Működése során a minőség, a megbízhatóság és a korszerűség mindig is kiemelt figyelmet kapott, ezzel szolgálva a társaság ellátottainak és partnereinek bizalmát. Társaságuk a komplex ellátások kialakulását kívánja elősegíteni tartós bentlakásos szociális intézményei keretén belül a folyamatosan bővülő szolgáltatásokon keresztül. Egy 4 éves sportpón és quarter-horse keverék, és hát nagyjából 1 éve vagyunk ebben a lovardában. Honnan hallottál róla erről a lovardáról? Hát itt lakom a közelbe, és amikor lovardát néztünk, akkor több helyet is megnéztünk, és végül ez... Mikor kezdődött a kapcsolatod a lovakkal? Hát olyan 5-6 éves lettem, amikor elkezdtem lovagolni, és azóta ez megmaradt. És akkor miért? Apu ültetett fel rá, vagy te szerettél? Nem, én szerettem volna. Hát egy ismerősünk is járt lovagolni, és nekem is nagyon megtetszett, és akkor
gondoltam, én is kipróbálom ezt a sportot, és azóta megmaradt, és imádom. De miért imádod? Mi jó benne? Nem tudom, az, hogy egy állattal ilyen kapcsolatot ki lehet alakítani, mint amilyen velük van, és akkor idővel ugye lett saját ló is. Amikor az embernek lesz saját lova, akkor már egész kicsin, fiatalon kerül hozzád? Hát attól függ, hogy milyen korba vesszük. Hát ő fiatalon került hozzánk, mert őt egy versenyen nyertük. És egy kapcsolatot kialakítani egy lóval, az hosszadalmas, nehéz, de mi kell hozzá? Hát rengeteg türelem kell hozzá az, hogy egy lóval olyan kapcsolatot kialakíthass, hogy nem mindenkinek sikerül szerintem ez. Ugye nem szabad soha félni a lovaktól, mert azt megérzik. Úgyhogy szerintem nehéz. Milyenek a lovak? Akaratosak? Türelmesek vagy? Hát neked kell hozzá alkalmazkodni, vagy ő is alkalmazkodik hozzád? Hát ő is alkalmazkodik valamennyire, de javarészt nekünk kell hozzájuk alkalmazkodni, de ez attól függ, hogy milyen a ló, és hogy milyen magának az embernek a természete, hogy mennyire találja a hangot egy-egy lóval. Mert nem mindegyik lóval lehet ugyanúgy. Mit szeretsz legjobban a lovaglásban? A tereplovaglást, vagy pedig meg mennyit vagy együtt a lovaddal? Hát én minden nap itt vagyok több órát a lóval, és járunk versenyezni is, amikor úgy adódik. Hát a terep az, ami igazából, amikor úgy szabadon lehet menni a lóval, az nagyon jó érzés. És gondolom neked is és a lónak? Igen, és azt a ló is élvezi. Voltál már máskor is lovardában? Igen. Melyikben? Itt voltál már máskor? Nem. Nem. És honnan tudta? Anyu tudta meg, hogy itt van egy ilyen nyílt nap? Az egyik barátom itt szokott segíteni, és ő mondta. Az azt jelenti, hogy te már tanulsz lovagolni? Hát még vágtát nem tanultunk. Mit tanultál már? Lépést, meg könnyűgetést és tanulóügetést. Nem félsz a lovaktól? Nem. És itt melyik a kedvenced? Láttál már, ami neked tetszik, lovat? Hát, ott az a barna, az nagyon tetszik. Ültél már lóhátán? Igen. Ilyen pici vagy, és már lovagolsz? Hát nem járok, de már ültem.